A Colombián szól egyébként, de nem olyan. Első szemed volt a stúdióban. Anyád. És kiálltak hegedülni a csajokról a izére. Valószínűleg ők hegedültek. Mi? Valószínűleg ők hegedültek. Biztos a számok felvenni, nem csak kiment a csaj, és utána voltál Annyira nem szeretem a gagyit, bazd meg, akkor inkább ne álljanak ki, bazd meg. Mi a faszom, de csak mi a olyan faszom? stúdió nem gagyi, bazd meg. Erre vagy kemény, bazd meg. Magyarországon, hogy barátnak a fiú fülye van, menje van. Dábő, És a dábő. csajok hegedültek? Nyej, hitte Jani, nyej. Csináljuk umi véget. Jó legyen, ne vegyél meg nekem. Bárány! Egyiket álljuk be! Bárányok szoktak amúgy még ott egy akár, meg ilyen. Tudom, két ekkora Jóvár nincs. Mi? Aztán jóvár is van, de két ekkora kibaszott hang. Ja, bocs! Bocs! Te a Nébe, bazd meg, a konzervgyárba! Az igen. de tudod mi a feje a Q-ban, ilyen bárány, akkor már ott megszállítsa. Szóval most nem olyan csúdom a bárányhoz, mindenki elmegy, meg a bárány. Báránynak miköz? Gyorsan adjál. Neked is mondtam, hogy vegyél. Te nekem a legették. Ezért vettem 200 forintért a pénzt. Uram, hával! Megegye mindenki. Ügyébe lették. Autókormányos szár. Ugye, hogy van az egész.